Üdvözlünk! Ma egy igazán, alapvető kérdést járunk körbe. Az élet eredetét, de a kozmosz felül közelítve. Rendelkezésünkre állnak kutatási anyagok, kivonatok. És miért érdekes ez neked? Mert az élet talán a legnagyobb rejtély. És ezek a források azt sugallják, hogy a válaszok, lehet, hogy nem csak itt a Földön vannak. Célunk, hogy gyorsan átfussunk a legfontosabb felfedezéseken. Honnan jöttek az élet alapkövei? Mit jelent ez ránk nézve? Vágjunk is bele. Oké. Rögtön van itt egy szerintem megdöbbentő dolog a forrásaidban. Az, hogy milyen hihetetlenül gyorsan jelent meg az élet a Földön. Gyorsan? Mennyire gyorsan? Alig hűlt le a bolygó a kezdeti, tüzes kataklizma után, a Hádészkor végén, ez mondjuk 200-300 millió évvel a Föld kialakulása után volt, és már is találtak olyan geokémiai nyomokat, amik biológiai működésre utalnak. Tényleg? Az tényleg gyors. Mintha a konyha még füstölögne, de az étel már kész lenne. Pontosan, és ez rögtön felveti a kérdést, minden itt helyben főtt meg, itt a Földön. Vagy esetleg kaptunk egy kis, kozmikus segítséget. Alapanyagokat házhoz szállítva. Na igen. És itt jön képbe, gondolom, a híres Miller-Urey kísérlet az 50-es évekből. Igen. Az volt az a kísérlet, ahol laborban egyfajta ősi légkört szimulálva villámokkal. Mint a villámcsapások az ősi levesbe. Pontosan. És a végeredmény egy aminosavakkal teli löty lett, fehérje építőkövekkel. Szóval ez volt az első igazi aha élmény, hogy nem kell varázslat, a sima kémia is képes rá. Ez volt az első kézzel fogható bizonyíték, igen, hogy az abiogenézis, mármint az élettelenből élő anyag építőkövetének keletkezése kémiailag lehetséges. Persze ma már tudjuk, hogy az akkori légkörmodell az nem volt teljesen pontos, valószínűleg több volt a széndioxid, kevesebb a metán. De a lényeg megmaradt, hogy lehetséges tokból. Mint például? Ott van mondjuk az 1969-es Murchison meteorit. Ausztráliában esett le, abban több mint 70 féle aminósavat találtak. 70-et. Az rengeteg. És gondolom nem csak a szokásos földi fajtákat. Dehogy is. Voltak köztük olyanok is, amik a Földön természetes úton nem is léteznek. Na hát. És ami még izgalmasabb, a földi élethez hasonlóan ezeknek a többsége balkezes volt. A kiralitás jelensége, ugye? Várj. Balkezesek. Mint a mi fehérjéink. Ez azt jelenteni, hogy nem csak az alapanyagok jöhettek az űrből, hanem ez a furcsa preferencia is. Ez a kiralitás, az már az űrben eldőlt? Nagyon úgy tűnik. Ez a kiralitás, ez az élet egyik legrejtélyesebb tulajdonsága, és a Murchison meteorit arra utal, hogy ennek a gyökerei talán egészen a naprendszer előtti időkig nyúlnak vissza, a csillagközi porfelhőkig. Belegondolni és durva. És a modern űrmissziók, azok mit mondanak? Gondolom az OSIRIS-REx. Igen, az OSIRIS-REx, ami mintát hozott a Bennu kisbolygóról. Az egy igazi időkapszula, egy primitív, szénben gazdag égitest. És mit találtak a Bennu porában? A forrásaid szerint valami kincses bánya volt. Az volt, tényleg. Találtak benne alapvető aminosavat, glicint, találtak foszfort, ami az energiaátvitelhez kell, ugye az ATP-hez, és ami talán a legfontosabb, hidratált agyagásványokat. Hidratált? Az mit jelent pontosan? Víz volt ott? Azt jelenti, hogy ennek az ásványok csak is víz jelenlétében alakulnak ki. Tehát a Bennu anyaga valamikor a múltban vízzel érintkezett. Talán egy nagyobb égitest része volt, aminek a belsejében mondjuk kis óceánocskák lehetnek. Még a naprendszer hajnalán. Értem. Ez akkor erősen támogatja azt az elméletet, hogy mi is a neve? Pseudopanspermia. Pontosan. A pseudopanspermia. Nem a kész élet utazott az űrben, az a klasszikus panszpermia, hanem csak a kulcsfontosságú építőkövek, szerves molekulák, víz, ásványi anyagok. Ezek hullottak a Földre meteoritokkal, üstökösökkel. És ez óriási lökést adhatott az itteni élet kialakulásának. Egyfajta kozmikus előny. Abszolút. Felgyorsíthatta a folyamatot. Szóval a Bennu tanulmányozása visszavezet az eredetünkhöz. De ha már ezeknél az ősi anyagoknál tartunk, az ilyen kisbolygók ismerete a jövőnk miatt is fontos lehet, nem? Dehogy nem, nagyon is.
Főleg, ha olyan közel jönnek, mint ahogy az Apophis fog 2029-ben. Az Osiris-Rex történeteit nem is ért véget, igaz? Így van, miután leadta a Bennu mintát, a szonda új nevet kapott. Osiris Apex. És most az Apophis kisbolygó felé tart. Az Apophis, ami 2029-ben tényleg nagyon közel jön. Mennyire is? Elképesztően közel. Alig 30 000 kilométerre. Ez közelebb van, mint a geostacionárius műholdak pályája. Az tényleg ijesztően közeli. Igen, és ez a küldetés már a bolygóvédelemről is szól. Remek alkalom lesz megfigyelni, hogyan hat a Föld gravitációja egy ilyen testre, meg persze, hogy jobban megértsük az anyagát, a szerkezetét. Tehát ugyanaz a fajta kutatás, mint a Bennunál, csak most egy potenciálisan veszélyes szomszédnál. Ha esetleg egyszer tényleg el kellene téríteni egy aszteroidát. Akkor ezek az információk létfontosságúak lesznek. Pontosan. Itt a múlt tanulmányozása közvetlenül segít felkészülni a jövőre. Összeér a múlt és a jövő, az eredetkutatás és a bolygóvédelem. Fantasztikus. Akkor mit érdemes ebből a gyors áttekintésből megjegyezned? Mit vigyél haza a forrásaink alapján? Talán azt, hogy az élethez szükséges alapanyagok, azok valószínűleg nem egyedi földi termékek, hanem elég gyakoriak lehetnek a kozmoszban. Úgy tűnik, igen. És a korai Földre nagy mennyiségben érkezhettek ezek az űrbéli postások által. Meteoritok, üstökösök. Szóval az életünk gyökerei talán mélyebbre nyúlnak, egészen a csillagközi anyagig. Igen, a forrásaidból ez elég egyértelműen kirajzolódik, hogy a naprendszer a kezdetektől fogva tele volt az élethez szükséges kémiai összetevőkkel. És vízzel. És az elvezet egy utolsó igazán izgalmas gondolathoz a számodra, amin érdemes lehet elmerengeni. Halljok. Ha az alapanyagok ennyire, mondjuk, közönségesek a kozmoszban, és a szállításuk is megoldott volt, ez a pseudo-panszpermia, akkor vajon maga az élet kialakulása, vagyis az a lépés, amikor ezek a molekulák komplex, önszerveződő rendszerekké állnak össze, az mennyire lehet valójában egy egyedi, ritka dolog? Vagy éppen ellenkezőleg egy törvényszerű folyamat, ami szinte biztosan bekövetkezik, ha a körülmények megfelelőek. Húha, ez tényleg egy nagy kérdés. Törvényszerűség vagy hihetetlen véletlen? Pontosan. Ezen érdemes elgondolkodni.